a gyermekgyógyászat és annak megelőző beavatkozásai mellett, az idén pedig fókuszáljunk arra, hogy a felnőtt gyógyászatban hol tudunk esetlegesen segíteni. Így fordultunk a gasztroenterológiai klinika felé, és találtunk egymásra ezzel a céllal és ezzel az ő kezdeményezésükkel, szándékukkal, és itt egy olyan célzott műszerbeszerzést sikerült az idén 1 millió forinttal támogatnunk, amely hozzájárul a máj betegséggel kapcsolatos szűrővizsgálatoknak, megelőző szűrővizsgálatoknak az elvégzéséhez. Az a mobil fibroszkán készülék, amelyre most tulajdonképpen a gyűjtés elindult, és az első alapkő letétel megszületett, az pontosan ezt a célt tudná szolgálni. A májbetegségeket ne az előre haladott, hanem egy jóval korai stádiumban fel tudjuk fedezni, amikor még a betegnek nincsenek tünetei, viszont a korai felfedezése egy elindult májbetegségnek lehetővé teszi azt, hogy az ok megtalálásával, ami a májbetegséghez vezet, annak a kezelésével, ez legyen gyógyszeres vagy életmódbeli változtatás, tulajdonképpen a májbetegség előrehaladását, a máj tönkremenetelét, az, hogy hosszú távon májtranszplantációra legyen szükség, tulajdonképpen meg tudnánk akadályozni. A modern világ, a modern életforma sok mindenben terheli a májat. Az elhízás, az alkoholfogyasztás, a zsírosabb étkezések, ezek mind a májat terhelik, amelyek nagy a teherbíró képessége, de nem végtelen. És a májbetegségek azok lassan, fokozatosan alakulnak ki, többségük, és jutnak el aztán egy olyan fázisba, amikor már visszafordíthatatlan a károsodás. A szűrővizsgálat legfontosabb értéke az, hogy időben vegyünk észre olyan elváltozásokat, amelyek még megállíthatják a rossz irányú progressziót.